Hardcore szex, vagyis kőkemény pornó fut a két legnagyobb magyar politikai párt neve alatt az interneten, írta meg a Blick múlt pénteken. A Fidesz.com és az MSZP.com nem foglalkozik politikai kérdésekkel, mindkettőn pikáns, felnőtt tartalom található. Ráadásul valószínűleg nem történt törvénysértés, a domén neveket ugyanis bárki legálisan megvásárolhatja. Vendégünk a témával kapcsolatban Kamarás Péter ügyvéd. Jó reggelt kívánok! Jó reggelt kívánok! No, hát mi van akkor? Ön ugye ezt nem látta, én megnéztem, de hát ebből a szempontból nekem feladatom tényleg, hogy ellenőrizem. Valóban így van, ha valaki beüti ezt, hogy msp.com vagy fidesz.com, akkor egy pornószájt jelenik meg, mindkét név alatt, doménnév alatt egyébként ugyanaz a szájt jelenik meg. Most ilyenkor van-e büntető jogi felelőssége bárkinek, aki ezeket a doméneket regisztrálta? Hát valahonnan előről kell elindulni ebben az egész kérdéskörben, mert ugye azt mondjuk, hogy ez nagyon bizarr ez az egész helyzet, de hát ennek jogi következményei is vannak. A jogi következmények azok, hogy általában a domén neveknek egyedinek és védetnek kell lennie. Egyedinek, hogy össze ne lehessen téveszteni mással. Most abban a pillanatban, hogyha egy pártnak a domén neve szerepel, akkor ugye már az összetéveszthetőség, már fennáll ez a helyzet. Ez az összetéveszthetőség és félreérthetőség adja az alapját az egész ügynek, aminek jogi következményei vannak. Ennek lehetnek polgári jogi következménye is, és büntetőjogi következménye is. Polgári jogi az peres vagy peren kívüli. Tulajdonképpen peren kívül arról van szó, hogy a domén regisztrátorát mindenképpen fel lehet szólítani, hogy ezt a domén nevet hagyja el, mert ez megtévesztésre alkalmas. De ő azt mondja, hogy elnézést, én ezért pénzt fizettem, hogy regisztrálják az én nevem alatt ezt a két doménemet. Igen, csak ebben az esetben a jogos tulajdonosnak, vagy a jogos gazdájának a név elnevezésnek, ami félreérthető, hiszen van ilyen védjegye is, nyilvánvaló a pártoknak, akkor ezekben az esetekben egy mediátor segítségével, vagy egy mediátor testület igénybevételével lehet ezekről bármi nemű egyeztetést folytatni, és azt mondja, hogy kérem, ez az enyém, mármint a védjegy tulajdonosai, akkor felszólíthatja a mediátor állásfoglalásban arra a használót, hogy akkor ezt hagyja el, és elveszi tőle ezt a jogosultságot. Ez azt jelenti, hogy ez az állásfoglalás köti az összes többi regisztrátort is. Megértettem. A Fidesz, illetve az MSZP jogi képviselője mondjuk indíthat ilyenkor vagyoni és nem vagyoni kártérítést? Ez a következő rész valóban, ez az úgynevezett peres eljárás, hiszen a peren kívülinél rendeződhet, hogy az eredeti állapotot visszaállítják, és akkor ez köti a többieket, bár tegyük hozzá is a teljesség igényével, hogy abban a domén regisztrátor pert indíthat ezért az intézkedésért, emiatt az állásfoglalásért. Hogy ezt semmisítsék meg a bíróságon. A másik helyzet viszont valóban, amit ön kérdezett, hogy a bíróságon mindenképpen hitelrontásért, jó hírnév megsértéséért lehet perelni a domén regisztrátort, és hogyha bizonyítja, akkor nyilvánvaló kártérítési igényt is elő lehet terjeszteni. Ez mekkora lehet egy ilyen esetben ön szerint? Az úgy gondolom, hogy ha valószínűsíti, hogy ebből milyen kára származik, milliós nagyságrendet tehet ez ki. Hát akkor mélyen a pénztárcájába nyújthat, már ha mondjuk valakinek a végén igazat adnak a bíróságon. Igen, na most ugye az alapkérdésre azért térjünk vissza, a büntetőjog, mert ugye a büntetőjognak is vannak speciális ez egy ilyen védelmi jog alá eső tulajdonképpen igen, mert abból kell kiindulni, hogy a domén sértés, tehát a doménnek a jogtalan használata, az védjegybitorlásnak is megfelelhet, és ebben az esetben van a büntető törvénykönyvnek egy nevesített bűncselekmény fajtája, az iparjogvédelmi jogsértésnek a bűncselekménye. Ez az iparjogvédelmi jogsértés pedig nyilvánvaló, hogyha a hátrányt is bizonyítani tudja a sértett fél, akkor ez megvalósul, és ez egy vétség, amely alapesetben 2 évig terjedő szabadságvesztésre fenyeget a büntető törvénykönyv rendelkezései szerint. Ugye ez most egy ilyen pikáns téma, vagy egy pikáns helyzet, amikor politikai pártok neve alatt mondjuk egy olyan szájt jelenik meg, ahol tényleg felnőtt tartalom látható. Nem is akármilyen egyébként. De ilyenkor a jogszabály valamit kimond, hogyha már valaki ilyen védett doméntartalmaz,
vagy ilyen védett nevet próbál doménnévként ismét levédetni, és másfajta tartalmat ad hozzá, akkor minden esetben indítható ellene eljárás? Hogyne, hiszen az előbb arról beszéltem, hogy a polgári peres eljárásban megvannak a jogcímek, de ott viszont kérheti a felperes, hogy tiltsák el a jövőbeni használattól. Tehát a doménnév használatát, magát a regisztrációtól tiltsák el az illető. Tehát, hogyha mondjuk a vagy a Fidesz.com alatt mondjuk fogvájókat reklámoznak, vagy vegyen ön, nem tudom én, csipkés bugyikat, igen, fehérneműket, azért is lehetne perelni. Hogyne, és akkor a kereseti kérelembe kell szerepelni annak, hogy kimondják a jogsértést, egyrészről, másrészről kérik az eltiltást, és az eltiltással összefüggésben pedig a kártérítés igényt is elő lehet vezetni a bíróságon. Azt ugye nem tudjuk, hogy ezt a beszélgetést most bárki is látja, akinek egyébként köze van ez a két doménnévhez, de ilyenkor mit lenne érdemes tennie az illetőnek, aki regisztráltatta ezt a két doménnevet? Hát aki regisztráltatta, annak el kellene gondolkodni, hogy vajon jó útra lépette. Most ő neki megvárni azt, hogy a tulajdonosa vagy a jogszerű használója az illető politikai pártok most nála jelentkeznek, az én azt hiszem, hogy könnyelműség. Nem kéne ezt megvárni, hanem saját magának be kellene látnia, hogy a két dolog nem fér össze. A doménnév és a tartalom, ami mögötte van, valahogy nem egyeztethető össze, ízlésbeli problémák is vannak túl a jogsértésen. Tehát én minél hamarabb lépnék a helyükben, és megszüntetném ezt a féle doménnév használatot itt. Néhány perccel ezelőtt még látható volt az oldal, hogy meddig lesz így, majd kiderül. Köszönöm szépen, Kamerás úr, hogy itt volt nálunk.